Micsoda? Mióta, István, mióta elmentél, mi csak bulizzunk, ugye Jani? Így van, ember, így. Igen! Ez azt Laci! István, ezt neked küldjük! Csak neked! Ho dedicato speciale a numai pentru prietenul meu! István! István din Italia! Halló! Dexter is üzen neked valami! Dexter, üzenj valamit Istvánnak! Mit üzenek neki? Csaptad a faszomat! Nem szépeket üzensz. Na, mindjárt ott vagyunk. Szia! István, ezt csak miattad vettük fel, hogy lásd, hogy mi van itt. Gondolunk rád! Hogy gondolunk rá, hogy lásd, mi van itt Váradon. Este betegelnek a videóban. Minden út Váradra vezet! Minden út Milánó mellé vezet. Milánó mellé! Milánó